Nézőit sem raktak rája, letrablók rabja. S hallja így folyam büszkeségül, szokogvaszunk búcsút minélkül, véres kapja. Búcsúznak a kárpáti percek, nem adnak már többé nemes érzet, hol szerződnék meg. Zsiványok vágják szívbegyűjt, sírnak a dolgok fűsenőt, mindent kitépnek. Erdély! Erdély! Hozzátok gyöngyek! Pontos sikoly minden göröngyö, mi lesz belőle? Voltam veletek, egytes, s lélek, tudnátok-e magyar testvérek megválni tőlem? A néma törés még megszólal, a törgy a róna herjavál együtt harcolják. Nem, nem soha! Mi el nem válunk nehéz világban, percán még van hozzánk! Unokák, jövő reményeim, ne tudnak életet élni, s hajlékba kéne. Hol boldog szent az állam, veletesen a tusványának minden reménye. Magyarország 1920. június 4-én írta alá Trianon kastélyában az első világháborút lezáró békét. A trianoni békeszerződés gazdasági, társadalmi hatásait tekintve a magyar történelem legsúlyosabb történetele volt. Lelkem a sétáljék városokban, ha ifjú voltam és szomorú voltam. Tavaszi fényben vár a drága vállalat, hol annál egy szép a dal, s a bánat. Némán borongok az öreg pozonyban, hogy ifjú lágyam vígnak kóboroltam. A csöndes ég a holdas udvarában, zomborától fölújulni vágy. A nyárutom igaznak új vidéken, egy háromnak kelt visszagozzal a messze álló szigeten, a parkban egy fát keresni, vagy szívet fagytam. Szerítom vallják, hogy szomorú szakolcán, vidéki bánat földeket hajol rá. Lelkem a sétál tűnt utcák vegyéjén, vezet az emlék, pislogó lidercél. Vezet a vágyam, s vezet az álom, s a temetőnek kapuit találom. A trianoni békeszerződés, az első világháború, Magyarország és az Alpok között lezáró békeszerződés, amely többek között meghatározza Magyarország, Ausztria, Románia, valamint az újonnan létrejött Csehszlovákia és Szerb-Horvát-Szlovén Királyság új határait. A szerződés Magyarország új határainak megállapítása mellett korlátozta a magyar hadsereg létszámát 35 000 főben. Megtiltotta a légi fegyverek és nehéz fegyverek tartását, tartalmazta az akkor létrejött Népszövetség alapokmányát is. 1920. június 4-én írták alá a Nagy-Trianoni kastélyban, a franciaországi Versailles-ban. A magyar delegációt a tárgyaláson gróf Apony Albert vezette. Szigorú értelemben vett tárgyalás nem folyt. Az Antant képviselői fogadták a magyar küldöttséget, és egyszerűen közölték velük a feltételeket. Ezután átvették a magyar álláspontot tartalmazó dokumentumokat, majd pár nap múlva lényegében anélkül, hogy figyelembe vették volna a magyar érveket, közölték a döntést. A szerződés az 1921-es évi 33. törvénycikket iktatták be a magyar jogrendszerben. Ez volt az egyetlen magyar törvény, amely fekete keretben jelent meg délelőtt 10 órakor. Az aláírás kitűzött időpontjában. Magyarországon meghangoltak a harangok, megszólaltak a gyerek szirénái, az iskolákban, hivatalokban gyászszünetet rendeltek el. Az zászlókat félállószor eresztették, 10 percre állt a közlekedés, bezártak az üzletek. Megyéből vérserkeknek, mikor téged tapogatott, te szegény álmos Magyarország. Vajon vagy-e? És mi vagyunk? Vajon lehet-e jobbra várni? A kormány 2001. december 14-én az 1921-es népszavazás évfordulóján döntött arról,
24-ét a hűség napjában nyilvánítják annak emlékére, hogy Sopron és környékének lakói kinyilvánították, Magyarország polgárai akarnak maradni. Ez volt az egyetlen alkalom, amikor a trianoni békeszerződést módosították. A békeszerződés során az országhatárok megvonása még nagyjából sem követte a nyelvi vagy nemzetiségi határokat. Sok esetben egységes tömbben élő magyar lakosságú birtokokat is elcsatoltak. Mintegy 3,3 millió magyar lett kívül az új magyar állam határain. Azaz magyarok kerültek szülőföldekön kisebbségben. Borsod vármegye és Miskolc magyar fennhatóság alatt maradt, de az egykori abban, hogy Torna vármegye mintegy 40%-a Csehszlovákiához került. A történelmi Zemplén vármegye 3/4 részét elcsatolták, a vármegye népességének 60%-át elvesztette. A történelmi Gömör-Kishont vármegyéből csak 7-8% maradt meg magyar fennhatóság alatt a mai Kútnak és környékének területe. Vassáron az egykori királyi városok az elcsatolásával Miskolc szerepe felértékelődött. Több ezer menekült került Miskolcra és környékére, akik főként Kassa-vidékéről, a Feldi-vidékről és Erdélyből érkeztek a városokba. Miskolc több utcáját felvidéki és erdélyi elszakított városokról nevezték el. Ezért találkozhatunk a város ezen részén Kassai utcával, Kolozsvári utcával, Gömör utcával és más hasonló elnevezésű utcákkal. Ezekben az utcákon az elszakított területekről ide menekült emberek laktak. A menekültek befogadása mellett 2 oktatási intézményt is befogadott a város. Az Eperesi Evangélikus Jogakadémia Testvérisula, illetve az Eperesi Evangélikus Tanítóképző. A trianoni tragédiára emlékezve július 4-ét a Magyarországgyűlés 2010-ben a Nemzet Összetartozás napjává nyilvánította. Az országgyűlés a törvény elfogadásával kinyilvánította a több állam fennhatósága alá vetett magyarság minden tagja és közössége része az egységes magyar nemzetnek. Az országház előterében az alkotmányozat alkulatával készült el az összetartozás emlékére a trianoni békerételtom 100. évfordulójára. A kortárs építészeti és tejszépészeti eszközökkel kialakított emlékmű egy 100 méter hosszú, a Kossuth tér felől ejtő 4 méter széles sétány, amelynek 2 oldalfalára a történelmi magyar királyság 1913. évi összeírása szerint 12.985 települést növényvésnek. És nem lehet feledni. Nem. Soha. Amíg magyar lesz és emlékezet, jog és igazság, becsület remény, hogy volt nekünk egy országunk a földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, és magyar pénz és szív tartott meg bizony. Egy ezerénknek vére, könye és verejtékes munkája adta meg szentősünket a drága hagyatékhoz. S nem lehet feledni, nem soha, hogy a miénk volt kedves Pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, s legnagyobb magyar hirdette hétben. Nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. Annyi minden kéne még elmondanom, s ha nem teszem, talán már nem is lesz nálam, hogy elmeséljem, milyen jó, hogy itt vagyunk, s mint a régi jó barátok, egyet mondunk, s egyet gondolunk. Mint a villám téptem magányos erő, mint a vízét vesztett hadak, mint az odébb rúgott kő, mint a fáradt vándor, ki még már lenni kér. Ott volt házad, hazád, nyugalmat már többé nem remél, bár a lényeget még nem érted, amíg nem értél,
csalló közben alakozott emlékeinkkel. Röpülj lelkem, keresd meg hazámat, elkelt domsor lankatag magyar föld, s a Róna túl már a nagy alföld, szent határtól, ahol nap támad. Röpülj lelkem, röpüld át hazámat, szent határtól szent határig, s újra, mere emléked, a halk selyempú vonja szállát, szállja Rónát belőle, s áll. Állnak a bolond sorompó, és akármit ír a kardörökre, lankadán mellett el ne bocsáss percet. Ha hazád volt, az marad örökre. Az elmúlt napokban csajok közben jártam, határtalanul, és azt hiszem mindenki nevében elmondtam, hogy határtalanul boldogok, hol a Duna kanyar, hol árnyéki fák meselnek, és ahol a levegőben ott élnek a sóhajak, hogy minden falu, minden templomtorony, minden magyar szó a múltba vezet, de leginkább a jelenés. Mert itt a múlt nem átadott emlék, hanem élő valóság. A csallóköz nem egyszerűen táj, hanem a hűség följelez. Azoké, akik minden viszontagság ellenére megőrizték magyarságukat. Akik nem csak szavaikban, hanem hétköznapi cselekedeteikben, hagyományaikban, ünnepeiben őrzik azt, amit sokkal mások könyvekben ismernek, az élő nemzethez tartozás erejét. Amikor csallóköz földjére léptünk, valami mélyen ismerős, mégis megrendítő érzés vétett hatalmában. Mintha nem csak tájat, hanem múltat, sorsokat, megőrzött és átfolyamányozatlan reménynek mutattunk volna meg. A Duna-menti síkságon nem csupán a természet él, hanem a történelem is lélegzik. A falvak nevei, a templomtornyok, a várok, a beszéddalok, mind arról mesélnek, hogy itt magyar szívdobog, itt magyar szó hangzik, itt magyar életél akkor is, ha a térkép másképp rajzolja a határokat. A csallóköz nem csak földrajzi hely, hanem a hűség jelkében. Egy olyan szerülete a nemzetnek, amely nem feled, nem hallgat, nem enged. Ahol a magyarság nem volt idő, hanem jelenlő. Ahol a gyerekek tanulják az anyanyelvüket, ahol ünnepeiket méltósággal tartják meg, és ahol az embereknek kérdezik, miért fontos az összetartozás, mert ők ezt mindennek élik. Az összetartozás napja nem csak az emlékezés, hanem szövetség. Csendes, de rendíthatatlan ígéret arra, hogy mi magyarok bármiségünk a világban egymáshoz tartozunk, hogy felelősek vagyunk egymásért, a múltunkért, a jövőkért. És ezek nem csak emlékezni jöttünk ide, hanem tanulni bőséget, kitartást, méltóságot, és az az erő, amely nem hangos szavakban, hanem némán épített közösségben rejlik. Ez az út mindannyiunk számára sokkal több volt, mint egy egyszerű kirándulás. Ez egy megerősítés volt. Egy tanúságtétel. Arról, hogy magyarul élni nem csak lehet, hanem érdemes. Hogy a határon túli magyar közösséget nem elszigetelt pontok a térképen, hanem élő, dobogó szívei a nemzetnek. A nemzeti összetartozás napja nem a veszteség, hanem a remény és a hűség napja. Arra emlékeztet bennünket, hogy a nemzet nem ott ér véget, ahol a határtábla áll. A nemzet ott él, ahol magyar szó hangzik, ahol magyar gyermekek nevetnek, ahol közösen emlékezik, ünnepnünk és együtt támadjuk meg a jövőt. Szállj ki lelkem! Keresd meg hazámat! Oly hazáról álmodtam én hajtom, mert nem ismert se kardot, se vámot. S mint maga a lélek, oszthatatlan. Álmodj lelkem, álmodjad hazámat, mely nem szabad fegyverre, s vértre, mert nem holtra, hanem élő lélek. Galambáron, s rókák rágtak érte, oduféltő kapcsi szenvedélyek, az én álmom sose legyen róka, az én tagyám magassága béke. Lelkem madár,